CERN a világ legnagyobb, 27 km hosszú tudományos laboratóriuma, amely a svájci-francia határon található. Itt működik a 27 km hosszú Nagy Hadron Ütköztető, vagyis az LHC, amely a részecskefizika kutatásának központja. A kutatók ebben a létesítményben vizsgálják az anyag alapvető összetevőit, és próbálják feltárni a világegyetem működésének mélyebb törvényszerűségeit. A CERN-ben végzett kísérletek hozzájárulnak ahhoz, hogy jobban megértsük a valóság alapvető természetét, és választ kapjunk olyan kérdésekre, mint például, hogyan keletkezett az univerzum. Az intézmény világszerte ismert innovációiról és tudományos felfedezéseiről, amelyek jelentős hatással vannak a modern fizika fejlődésére. A CERN 1954-ben alakult meg Genf közelében, és azóta a világ egyik vezető kutatóintézetévé vált. Első igazgatója Felix Bloch, Nobel-díjas fizikus volt, aki jelentős szerepet játszott az intézmény alapjainak lefektetésében. Az évek során a CERN egy nemzetközi együttműködési központtá fejlődött, ahol jelenleg több mint 12 000 tudós dolgozik 23 különböző országból. A Nagy Hadron Ütköztető, vagyis az LHC 2008-as beindítása új korszakot nyitott a modern fizika területén. Ez a berendezés lehetővé tette, hogy a kutatók mélyebben megértsék az anyag alapvető összetevőit és az univerzum működését. A CERN így nem csak a tudományos felfedezések, hanem a nemzetközi együttműködés szimbólumává is vált. A Nagy Hadron Ütköztető, vagyis az LHC működése során protonokat gyorsítanak fel két ellentétes irányban, közel a fénysebességhez. Ezeket a részecskéket egymással ütköztetik, másodpercenként mintegy 600 millió alkalommal. Az ütközések során rendkívül nagy energiák keletkeznek. Ez a hatalmas energia 13 teraelektron volt, amely meghaladja azt az értéket, amely közvetlenül az ősrobbanás után jellemezhette az univerzumot. Az ilyen extrém körülmények lehetővé teszik a kutatók számára, hogy tanulmányozzák az anyag alapvető szerkezetét és az univerzum keletkezésének korai pillanatait. Az LHC tehát egyedülálló eszköz a részecskefizika határainak feltárásához. A Higgs-bozon felfedezése mérföldkőnek számít a modern fizika történetében. 1964-ben egymástól független kutatócsoportok elméletileg megjósolták a Higgs-mező létezését, amely kulcs szerepet játszik abban a felfedezésben, ami bizonyítja, hogy az anyag részecskéi tömeget kapnak. A kutatók Peter Higgs, François Englert és Robert Brood, valamint Gerald Guralnik, Carl Hagen és Tom Kibble voltak, akik azt mondták, hogy van egy mező, ami tömeget ad az anyagnak. Ez valójában csak egy elmélet volt 50 évig, és ez volt az, ami évtizedeken át meghatározta a részecskefizika kutatási irányait. 2012-ben az ATLAS és CMS detektorok segítségével végül sikerült kísérletileg is igazolni a Higgs-bozon létezését a CERN Nagy Hadron Ütköztetőjében. Ez a felfedezés megerősítette a Standard modell egyik alapvető elemét, és új táblatokat nyitott az univerzum megértésében. A Standard modell a részecskefizika térképe. A modern fizika szerint ez az univerzum legegyszerűbb, legmélyebb alkatrész listája, amely leírja, hogy milyen részecskék léteznek, milyen erők hatnak rájuk, és hogyan épül fel az anyag, amiből minden áll. Ez a fizikusok periódusos rendszere, csak atomok helyett alapvető részecskék vannak rajta. Az eredmény jelentőségét jól mutatja, hogy a Higgs mező elméletének kidolgozói. Higgs és Englert 2013-ban Nobel-díjat kaptak munkájukért. A részecskegyorsító működése során az LHC belső tere rendkívül alacsony hőmérsékleten van. Ez a hőmérséklet 1,9 Kelvin hőmérsékletű, ez mínusz 271,25 Celsius fok, ami hidegebb, mint a világűr, mert ez teszi lehetővé a szupravezető mágnesek működését. A protonokat plazmából nyerik, majd rádiófrekvenciás elektromos mezők segítségével gyorsítják fel. A gyorsított protonok egymással ütköznek, miközben 4 fő detektor, az ATLAS, a CMS, az ALICE és az LHCb rögzíti az ütközések során keletkező adatokat. Ezek a detektorok különböző szempontok szerint elemzik a részecskék viselkedését és kölcsönhatásait. Az így gyűjtött információk hozzájárulnak az anyag alapvető tulajdonságainak megértéséhez és az új fizikai jelenségek felfedezéséhez. A CERN jelenlegi kutatásai a Standard modell határain túlmutató rejtélyek feltárására irányulnak. A tudósok a sötét anyag és a sötét energia nyomait keresik,
amelyek az univerzum tömegének és energiájának jelentős részét alkotják, de eddig közvetlenül nem sikerült kimutatni őket. Emellett vizsgálják a szuperszimmetria elméletét, amely új részecskék létezését jósolja. A kutatók mini fekete lyukak és extra dimenziók jelenlétének lehetőségét is tanulmányozzák, hogy mélyebb betekintést nyerjenek a világegyetem szerkezetébe. Ezek az izgalmas kutatási irányok hozzájárulnak ahhoz, hogy jobban megértsük a minket körülvevő világ alapvető törvényeit. A részecske fizika jelentősége abban rejlik, hogy feltárja az anyag alapjait, ezzel közelebb visz minket ahhoz, hogy megértsük, miért létezik bármi is. A kutatások során kiderül, hogy a valóság sokkal különösebb, mint ahogyan azt érzékeink alapján gondolnánk. Az atomok, részecskék és az őket összetartó erők vizsgálata új nézőpontokat nyújt a világról, és ezek az eredmények nem csak tudományos szempontból fontosak, hanem filozófiai kérdéseket is felvetnek a létezésről. A részecskefizika tehát hozzájárul ahhoz, hogy mélyebben megértsük a világunk működését és eredetét. A CERN kutatói már a jövőbe tekintenek, és ambiciózus terveket készítenek a Future Circular Collider, vagyis a jövő körgyűrűs ütköztető megépítésére. Ez az új részecskegyorsító mintegy 100 km hosszú lenne, ami jelentősen meghaladja a jelenlegi nagy hadronütköztető méreteit. Az FCC 3-szor nagyobb energiával működne, mint elődje, lehetővé téve, hogy olyan részecskéket fedezzenek fel, amelyek az univerzum legkorábbi pillanataiban keletkeztek. A kutatók reményei szerint ez az eszköz új ablakot nyithat az anyag, az energia és az idő eredetének megértéséhez. Az ilyen fejlesztések nem csak a fizika határait tágítják, hanem hozzájárulnak a technológiai innovációhoz is. A CERN az emberiség tudás iránti vágyának egyik legkiemelkedőbb szimbóluma. Itt a kutatók az anyag és a világ alapjainak megértésére törekednek, miközben minden részecskeütközés új információkat tár fel számunkra. Ezek a kísérletek nem csupán tudományos eredményeket hoznak, hanem közelebb visznek bennünket a valóság mélyebb megértéséhez is. Minden felfedezés egy lépéssel közelebb visz ahhoz, hogy választ kapjunk a világunkat meghatározó alapvető kérdésekre. A CERN munkája így összekapcsolja az emberi kíváncsiságot és a tudományos fejlődést, folyamatosan tágítva ismereteink határait. Köszönöm, hogy ma is velem tartottál. Ha érdekel a világ rejtett szerkezete, iratkozz fel, és oszd meg a videót olyanokkal, akik szeretnek új nézőpontokból látni. A Quantum Facts Mind Blown minden epizóddal közelebb visz téged ahhoz, hogy megértsd, miből áll a valóság, és milyen törvények mozgatják a világot a szemünk előtt és mögött. Gyere vissza legközelebb is, viszontlátásra!